Semmi hókusz-pókusz, megjött az új Focus, amire még az öreg Henry is büszke lenne, mert egy nagyon jó autó, aminek az elején az a bizonyos embléma még mindig az öreg nevét viseli. Természetesen én is örülök ennek a nagy márkajelzésnek, így legalább majd tényleg így beég a retinámon keresztül, hogy hát igen, a Ford Focus, a megújult Ford Focus lehet egy jó alternatíva, bár bevallom, hogyha mondjuk éppen a régi Focusnál állnánk, akkor én azt mondanám, hogy hát köszönjük szépen, nincs ebbe több, mert elszállt fölötte az idő. Bár mondjuk ugye visszaemlékszünk az RS kivitelre, azt pedig mindenki nagyon szeret, tehát reméljük, hogy ebből is lesz, vagy már van, én nem tudom. Viszont az tagadhatatlan, hogy az új Focus külleme szerintem sokkal jobban néz ki, mint az előző, de csak azért, mert a mai korszellemnek megfelel, amikor minden autó pont ugyanúgy néz ki. Tehát tényleg szerintem erről is ugyanúgy lekaphatnánk a Ford emblémát, és rátehetnénk bármi mást, senki nem mondaná meg, hogy ez már pedig egy új Ford Focus. Majdnem azt mondtam, hogy hátulról lehetne akár egy Honda Jazz is, de nem igaz. Nem igaz, mert az csak szeretne ilyen hátsó lámpákat. Viszont ezt nem tudom kihagyni, ezt a gyönyörű évet innen, nem? Tehát ez mit célt szolgál ez szerinted? Sokkal nagyobbnak tűnik az autó, és ilyen GT Gran Turismos formája van egy picit attól, hogy meghúzták a hátulját, és ugyanakkor, hogyha a hátulról nézed, akkor kiszélesedik, és ettől sportosabb, és erőt, tekintélyt sugároz és parancsol az egész. Amúgy 150 lóerős turbomotorja van, 1.6-os turbomotorja van, ami tényleg, hát nem is azt mondom, hogy rettenetes és szétszagatja az aszfaltot, de nagyon jó érzéssel tölti el a vezetőt, engem legalábbis azzal töltött el. Amit a legjobban vártam, és vártunk ettől az autótól, hogy majd beparkol helyettünk, de sajnos ez a kivitel nem tudta megcsinálni azt, ami ennek a Ford Focus szériának a nagysága lenne. Tulajdonképpen bárki be tud állni egy olyan parkolóhelyre, ahol ez az autó éppen befér. Megnyom egy gombot és beparkol helyette. De reméljük, hogy legközelebb egy olyan autó jut a markunkba, ami ezt tudja majd, és akkor mi is be tudunk parkolni. Ami egy 5 éves, 5-6 éves Prius, mert ugye volt az első ebben a tekintetben. Hát igen, mondjuk a Prius nem ebből volt nagy, a legnagyobb, de ebben volt az első. De legalább beparkolt, ez így igaz. És az árakról néhány szót, hogyha ejthetünk, azért van papír a kezemben, mert elég sok árat kéne itt mondanom. 6.260.000 forint ennek a 150 lóerős EcoBoost-nak az ára, ami azért nem rossz, mert Giuliettát 6.495-ért kapunk, C4-es Citroent meg 6.269-ért. Ami olcsóbb itt a kategóriában, az az Opel Astra, 180 lóerős turbomotorral, az 5.675.000 forint, viszont nem tudom, hogy annyira meg tudna győzni engem egy Opel, mint ez a Focus. Az extrák között böngészve megtaláljuk a Fordnál már megszokott fűthető első szélvédőt, a tempomatot, illetve a belső design csomagot is, amely tartalmazza az acél küszöbsíneket, az alumínium váltógombot és kézifékkart, de ezen kívül egy alsó középkategóriás autóhoz mérten rengeteg különleges felszereltség közül válogathatunk még, amíg csak a pénztárcánk engedi. Nagyon büszkén adták közre az újságíróknak, hogy ez az autó, ez egy ilyen, hogy is mondjam, ez egy ilyen globális autóvá válik, mert ugye minden piacon ugyanabban a formában, ugyanazzal a felszereltségi szinttel, tehát ugyanúgy lehet majd megvásárolni akárhol a planétán. Én nem értem, hogy ezt egy gyártó miért tartja olyan unikálisnak, mikor olyan egyértelmű, tehát hülyének ne nézzék már a fogyasztókat és a vásárlókat, mert hát nyilvánvaló, hogy azért lesz, ugyanúgy, mint mondjuk a Nissan Micra esetében, hogy ott is nagyon büszkén verték a mellüket, hogy ezt az autót ugyanígy lehet majd megvenni Brazíliába, Mexikóba, Kínába, Európába, bárhol. Hát nyilvánvaló, hogy a költséghatékonyság miatt, nem? Abszolút. És megideologizálták azt nagyon-nagyon okosan, hogy 32 designer helyett 2-t alkalmaznak. A második szempont pedig, hogy marketing szempontból sem elhanyagolható, hogy ugyanazt a brandet, ugyanazt a formát, ugyanazt a típust mutatjuk be mindenhol, vagy pedig Ázsiában, Amerikában, Távol-Keleten különböző típusokat. Az egy nagyon érdekes tétel itt a Fordnál, hogy végre a vásárlási szándék eldöntése nem az lesz, hogy dízelt vegyünk, vagy benzinest vegyünk, hogy melyik kerül milliókkal többe vagy kevesebbe. Mindössze 20.000 forint a különbség a 115 lóerős TDCi változat és az EcoBoost 150 lóerős 1.6-os benzines között.
Na ez viszont nagyon jó, ez megkönnyíti a döntést. Abszolút megkönnyíti a döntést. Az egyik az ketyegi, zörög, viszont keveset fogyaszt, ez nagyon duruzsol, nagyon halkan jár és fürgén, viszont a fogyasztás az 7,5 liter alá nem nagyon áll meg. Viszont ha javasolhatok még valamit, mert ez például speciál nekem nagyon tetszik, garancia 2 + 2 év, vagy 150 000 kilométer, 41 000 forintért. Az érdemes. Szerintem az érdemes, viszont én erre a tételre mondom, hogy más autógyárak utána dobják ingyen, nem? Az is igaz, de most ha végig gondolod azt, hogy most 41 000 forint, tehát most ebbe a legkisebb alkatrész is több mint 41 000 forint, nem? Egy új autóba. Ez így annyit van. Megér simán. Na mindegy, hát lapozgassák önök is, hogyha esetleg gondolkodnak egy új Ford Focusba. It's a crazy situation. You push me right into a hole. Az első generációs Focus azért egy sokkal karakteresebb autó volt, ebben szerintem mindannyian egyetértünk. Ebben az autóban, tehát ennek a modellnek a legkarakteresebb része egyértelműen a hátsó része. És most már rájöttünk például arra is, hogy honnan merítettek ihletet a designerek, amikor papírra vetették ezt a formát, hát hogy annyira adja magát, nem? Az egyetlen veszély ebben az egészben az, amikor ez a Focus elkezd menni fölfelé egy emelkedőn. Hogy na ez azért már mindjárt más. Kakas! Na ez, na bocs. Hát ennek így kell működnie minden autónak, ez az igazi. Ebben van hangja is van 2000-ig el lehet forgatni, gyönyörű hívek, az ideális hívek. Autópályán így kell ezt csinálni, Gergő. Ez az! Ugye, hogy jó? Ez az! Mecsoda férfinak érzem magam újra. Hey! It's a crazy situation. Nincs meleged? De. Mert 5-ösre állítottam az ülésfűtést, csak azért. De milyen aranyos ez tőled? Te hogy figyelsz? De működik, és gondoskodsz? Észre sem vette. Te basszus! Egy gyöngyöző homlokkal itt ülök, nem tudom, hogy mi az oka annak, hogy izzad a seggem. Hát a Sanyi gondoskodott róla. Futómű, fék, motorváltó, amit szoktunk mondani és könyörgünk érte. Jó a harmónia, jó az összkép. Jól érzed magad benne, nem? Jó, de ez az élmény, ez mit követel meg tőlünk? Mennyire kell a zsebben nyúlni? 6 millió 260. Nem arra gondoltam, hogy mennyit fogyaszt mondjuk, amikor tartjuk itt tartósan 130-on, és így pörgetjük azért, így előzgetünk meg. Ha versenyautósan közlekedünk vele, akkor az mennyit kíván ilyenkor? A pillanatnyi ugye soha nem érdekel téged. Az nem. 8,1 az átlag. Hát az mondjuk az nem rossz. Hát, csak én sosem fogok hinni ezeknek a fedélzeti computereknek. Igen. Tehát akkor legyen 9 inkább, nem? 1.6 turbo, 150 lóerő. Azt hiszem, hogy 9-ig belefér, nem? Tehát egyébként 9-ig belefér, de ez nagyon jól megy te. 6-ba vagyunk. Nagyon. És 6-ba így elgyorsul. 6-ba így gyorsul. Ez az. Nyomaték is van. Kell a turbo. Ez így szuper jó. Visszavontam mindent. Nyilvánvaló, hogy a mi véleményünk is, mint mindenkié, meglehetősen szubjektív, de ettől függetlenül mi lepontozzuk akkor is, ha tetszik, ha nem. Az új Ford Focus, tehát az új Ford Focus produkcióját speciál én ennyire értékelem. A mi véleményünk amellett, hogy szubjektív, az enyém ráadásul jó is, a Sanyé meg nem annyira, úgyhogy nekem ez az autó nagyon tetszett.